A Bonyhádi Boil is szabadidő egyesület 2010-ben alakult, nem titkoltan azzal a céllal, hogy a Bonyhádon és környékén élő horgászoknak adják meg a kulturált szabadidő eltöltésének lehetőségét. Ezért ez az egyesület ezt a tavat, ami itt mögöttem látható, kibérelte, és hát ugye attól kezdve először olyan 20-30 taggal, aztán a későbbiek folyamán ez a tagság bővült, jelen pillanatban 60-70 taggal működik, azt gondolom, hogy jól működik, és hát ugye nem véletlenül adtuk mi ennek az egyesületnek az a Boil is szabadidő egyesület, hiszen szeretnénk ugye lehetőséget biztosítani azoknak a horgászoknak is, akik kimondottan sporthorgászok, és ezzel a Boil is horgászattal annak az élménynek akarnak eleget tenni, meg saját maguknak élményt szerezni, hogy ilyen nagyobb halakat próbáljanak fogni. Hát ez a mögöttem látható tó, ez erre alkalmas. November végén a korábbi elnök családi okokra hivatkozva lemondott tisztségéről. Ekkor kérték föl egyhangulag, hogy vállalja a vezetőségi teendőket. Hogy ez milyen gondokkal meg problémákkal jár, még egyelőre én is csak gyakorlom, habár 2015 óta az elnökségnek tagja voltam, az utóbbi időben elnök helyettesként is tevékenykedtem. Hát azt gondolom, elsősorban az elnök fő feladat a lehetőséget, a módját biztosítani annak, hogy aki itt szabadidejét kívánja eltölteni, pihenni akar, az nyugodtan jöjjön és itt kipihenheti magát, amellett, hogy egy kicsit szórakozik is, illetve a keftenésének eleget tesz. Amit mögöttem is látható, lakókocsikkal vagyunk ellátva a tónak a baloldali szélén. Ugye ez azt a célt szolgálja, hogy az országból különböző helyekről érkező bojlisoknak is lehetőséget adjunk. Egyrészt arra, hogy akár 24 órán keresztül, vagy akár több napon keresztül is itt a családdal együtt kipihenje magát, és ugye a hobbiának élvezkedjen itt a tópartján. Nagyon meg vannak vele elégedve, el kell mondanom, hogy az elmúlt évek tapasztalatai szerint is, ugye ez az éves kivétel nyilvánvaló, ugye itt a Covid járvány miatt, a pandémia miatt ugye ebben az évben ezt nem tudtuk megoldani, de az Alpföldtől elkezdve, tehát ugye mondhatjuk ugye Orosházáról, akár Nyíregyházától elkezdve Győrig, szinte mindenki megfordult már ezen a tavon, és azt el kell mondanom, hogy amit az embernek ilyenkor hízik egy kicsit ugye a mája, hogy mindenki azzal ment el, hogy újra találkozunk. Mondhatták ezt azért, mert nagyon gazdag a tó állománya, sok a 10 kiló feletti ponty, de az összes Magyarországon őshonos faj megtalálható még benne, nagy számban. Éppen ezért is fontos, hogy az országosan és a helyileg megszabott szabályokat betartsák a látogatók. És nekem egy örök paripám, veszőparipám ugye mindig az, hogy rend, fegyelem, tisztaság legyen a tópartján, hiszen ezzel tudjuk csalogatni ide a vendégeket, és hát én ezt úgy tervezem, hogy kicsit megpróbálom megszigorítani, nagyobb rendet tartani. Nyilvánvaló megpróbálom a horgász tagjainknak egyébként az egyéni felelősségét is valamilyen módon növelni, hiszen azt tudomásul kell venni mindenkinek, hogy ez a tó, ez a miénk, a tagságé, tehát ha valakit ugye netántán, ugye ezt csak zárójelben jegyzel meg, hogy rapsickodik, azt nem szeretném, tehát én ezt szeretném mindenféleképpen elkerülni. El kell jutni odáig minden tagnak, hogy a miénk, tehát hogyha valamit nem a szabályoknak megfelelően tartok meg, vagy csinálom, ugye a saját magammal, illetve a tagsággal szúrok ki. Minden évben rendezünk 2-3 versenyt, ez általában csapatversenyek, kétfős csapatverseny, hát ahol nagy létszámmal, azt gondolom, hogy egy elfogadható létszám, a 15-18 fős csapatokkal rendezzük ezt a 24 órás halfogó versenyt, ami nagyon nagy, hogy mondjam, megelégedettséget szül itt a versenyen résztvevőknek, még azoknak is egyébként, akik nem tudnak halat fogni, hiszen itt jól érzi magát mindenki, el vannak, beszélgetnek egymással, de nagy sikere van ezeknek a versenynek. Évente általában 3-at szoktunk szervezni, tavasszal nyilván egy nyitó versenyt rendezünk, a nyári hónapokban egyet és ősszel egy záró versenyt. Évente 2-3 mázsa pontyot szoktunk be a tóba rakni, ez megfelelő mennyiség, ezen kívül olyan 3-4 mázsa kárászt, és hát nyilvánvaló, hogyha a menet közben adódik, akkor nagyobb pontyokat szoktunk vásárolni, és azt betelepíteni. Harcsa az van benne bőven, azt nem telepítünk. A szokásos decemberi haltelepítés sajnos a pandémiás helyzet miatt most elmaradt, de a halgazdálkodóval egyeztetve januárban pótolják, így februárban teljes lendülettel indulhat újra a sport mindenki megelégedésére.
Remélem, hogy elégedettek, meg lesznek elégedve a következő hónapban, meg években is. Ugye a megválasztásnak az időtartam az 5 évre szól, ugye mint minden más egyesületnél. Hát reméljük, hogy 2 év múlva, 3 év múlva is azt mondják, hogy jól választottuk.